Rigócsőr király. Izabella hercegnő! Fenség! Hercegnő! Készült a Grimm testvérek meséje nyomán. Remélem nem történt valami baja. Á, dehogy! A bolondját járatja velük. Fontos oka lehet, hogy a hercegnő eltűnt, mint a kámfor. Izabella hercegnő! Fenség! És ha haramiák rabolták el... A forgatókönyvet írta Anya Kömerling és Thomas Brinks. Úgyhogy nem hallottam. Zene Ennio Schneider. Fenség! Még az is lehet, hogy a tiltott tónál van. Persze, fürdik, ahogy szokott. Talán a természetet tanulmányozza. Fényképezte Armin Aker. Rendezte Sibylle Tafel. Álom ez vagy valóság? Bocsásson meg, ha megijesztettem. Engem senki nem tud megijeszteni. És ha aljas gazfickó volnék? Engem akkor sem merne bántani. A maga helyében tágulnék innen. Mert aki egy vízben fürdik Geránia hercegnőjével, az meglakol érte. Vállalom a büntetést. Akármiért? Ha látom magát, megéri. Nocsak, nocsak. Én úgy tudom, hogy ez a tó begóniáé. Csak azt képzeliet, aki onnan jön. És aki olyan szamár, hogy... A szamarat keresi? Nem beképzelt egy kicsit? Pedig úgy látom, hiányzik önnek. Akkor nem is szamár. Nem? Nem, inkább egy hiú kakas. Ön pedig olyan, mint ez a rózsa. Igen? Olyan üdén bájos. És rózsásan szép. Ó! De ennek nincs tövise. A töviseim a csavargókat szúrják. Ki a csavargó? Én. Ki más? Talán királyi vér vagyok. A szúnyogok királya? A legyek ura? Izabella hercegnő! Csak hogy végre megtaláltuk. Mit csinál fenséged a tiltott tónál? És ki ez az ember? A szúnyogok királya, a legyek ura, és a szép herceg kisasszony hódolója. Akkor jöjjön el lánynézőbe, uram, és hagyja a hercegnőt békén. Hát férjhez akar menni? Azt nem mondhatnám, hogy akarnék. Most pedig tűnjön el. Vagy a börtön mélyén találja magát. Amit óhajt, az számomra parancs. Jöjjön, fenség, mert várja az udvari szabó. Várjon csak rám, ez a dolga. Túl nagy az orra. Fenséged nagynak látja? Kételkedik a látásomban, vakond mester? Isten ments, fenség! Akkor javítsa ki. Még vékonyabbra, egyenesen, mint az asztal széle. Na de fenség! Ha unja már a festést, őrizzen disznókat. Egyenes lesz, mint az asztal széle. És piros az ajka. Zöld a szeme. És barna hullámos a haja. Házasodni akarsz? Megláttam, és nem tudom elfelejteni.
Kit? Gerániai Izabellát. Ellenségek vagyunk, ez nem zavar? Csak az apáink, mi nem. Az a tó a miénk, nem az övék. Mit számít az a kis tó az én nagy szerelmemhez képest? Olyan nagyon szereted, mint Kunigundát, Karolinát? Említsek még egy pár nevet. A férfi néha téved, de most már tudom, mi a szerelem. Ha meglátod őt, te is megérted. Hogy milyen szép és vonzó leány. Gondolj, amit akarsz. Holnap a lánynézőben megkérem a kezét. Hát elárverezik, mintha valami jószág lenne. A szerelmeseknek maguktól kell egymásra találni. Már egymásra találtak. De ha nem megyek oda, megkaparintja valaki más. Akkor menj Isten nevében. De csak ha elkísérhetlek. Koszorús lánynak. Hogy megvédjelek. Te engem! Hányszor megparancsoltam már neked, hogy a hímzőtűt forgasd, ne akardod! Vége már a viadalnak, fenséges apám! Te meg szégyeld magad, fiam, hogy a húgod legyőz! Éppen elgondolkoztam, egy igen fontos ügy foglalkoztat. Házasodj meg végre! Az államügyekkel törődj! Ezt tervezem! Hercegnő, oda bent van? Hercegnő! Remélem, nem lett rosszul. Dehogy, csak rájött a bolondóra. Szerintem mélyen alszik. Takarodjatok, ti butalibák! Nem nyit ajtót. Kedves kicsi lányom, Izabella, várnak rád a kérők. Légy jó kislány, nyisd ki az ajtót. Nem nyitom. Fényes nap virrat ma rád. Légy olyan szép, mint még soha. Nyisd ki már, kifutunk az időből. Csak te? Nekem van időm. Viselkedj végre tisztességesen, ne úgy, mint egy elkényeztetett ölem. Kikérem magamnak. A te kedvedért csinálok mindent. Ezt csak te gondolod. Ha makacskodsz, nem tehetek semmi mást. Háromig számolok, és betöretem az ajtódat. Ne! Várj még! Egy pillanat türelmet! Izabella! Izabella! Őrös, segítsetek! Jaj, de magas! Őfensége, Narcisz Lobélia hercege! Ágyasok és sziklakertek ura! Az első osztályú zöld csáfrányrend viselője! Teoderi, rózsapirc örgrófja! Nem túlzott kicsit ez az óvatosság. Az ellenségeik vagyunk. Gyere! De körültekintő vagy. Boldog lesz tőle a majdani férjed. Nekem soha nem lesz férjem. Lovag akarok lenni. Mint te. Lovag leszel. Te? El ne áruld apánknak. Ha megnősülsz, te leszel a király és lovaggá üthetsz. Tudtommal egy nő sem volt még lovag. Akkor hadd legyek én az első. De veszélyes. Én szeretem a veszélyt. Soha nem engedem, hogy egy hajatszála is meggörbüljön. Te mint sárkányölő? Ez nekem újság. Izabella hercegnő. Izabella hercegnő. Fenség. Várjon meg. Izabella hercegnő. Látod, nem túloztam. Adjatok már, ti gágok olivák. Gá. Trompli! Te két balkezes, nézd meg, mit műveltél! Bocsánat, nem akartam. Ki hitte volna, Istenem, de ütödött vagy! El a szemem elől, butaliba, soha ne lássalak! De hát éppen csak behasadt. Hamar eltüntetem. Mit képzelsz? Új ruhára van szükségem.
Sajnálom, az uraknak várniuk kell. És téged! Ne lassalak többé! Azt mondtad, imádni való? Elszakadt a ruhája, felség. Épp átöltözik. Még jó, hogy nem sokára férhez megy. És nem is rosszul. Egyik parti zsírosabb, mint a másik. Még Lipót is elküldte a fiát. És ki az a maszkos? Nem félsz, hogy mást választ? Egyáltalán nem félek, mert engem szeret. Hol késik? Nem szoktak megváratni. Akkor kiesik a versengésből. Akinek én kellek, annak sokszor kell majd várnia rám. Orcátlanság! Csak tréfált. Ne vegye komolyan. Isabella, kérlek. Ha muszáj. Mire várunk még? Ő fensége, Fenyővári Édelgárd herceg, erdő mezőfejedelme. Hallottam hírét, hogy kegyed szép, de ez semmi a valósághoz képest. Nincs szó, amely leírhatná kegyedet. Olyan páratlan a szépsége. Kedvesen tud bókolni. Ön is kellemes külsejű. Forduljon meg, hadd lássam mindenfelől. Ha, egy kutyuska nem más, aki mindenben szót fogad. Hús, hús a kosárba! De hát... Ő felsége Siegfried Juharföld koronahercege, Mahagónia fejedelme. Ő felsége a császár első lovagja, az aranyrózsarend és a sárga köpeny viselője. A legszebbet a legszebbnek. Álom ez vagy valóság? Egy szép férfi nekem ajándékozza választékos szavakkal a legszebb ékszert, amit valaha láttam. Nem álmodsz, ez valóság. Csak egy baj van. Untat a tökéletesség. Jól meggondoltad? Velem nem történik meg. Nem tűröm tovább, hogy így viselkedj. Vess véget a komédiának. Azt nem lehet. Nem? Sörhas. Magas keszeg, olyan, mint az ecet. Aki kicsi, nem sokra viszi. Ó, egy csápat hulla. Fajt kakas. Zöld tűzifa. Szárítsa magát a kemencénél. Hímlő, szemölcs, májfolt? Vagy ki és mi rejtőzik a maszk mögött? A szúnyogok királya. A legyek ura. Milyen meglepő. Az ilyen zömbögő alattvalók nem felelnek meg az apámnak. Ez Richard Begóniából, tehát béke jobbot nyújt. Ez örvendetes. Tartom szerencsémnek. Örülök, hogy látom, Richard herceg. Herceg? És béke jobbot nyújt. Richard Begónia hercege. Ő pedig a kisugom Maximiliane. A szófogadó kutyuskánál is rosszabb az, amelyik békért nyűzít. És egy nő a védelmezője. Akivel beszélsz, hamarosan király lesz. Ezzel a rigócsőr állal. Akkor rigócsőr király. Hát mindent eltűr, felséget. Szép kis király az olyan, aki tétlenül nézi, hogy a feje tetején táncoljon a lánya. Ne szóljon bele abba, amit a... Most már elég? Hallgass! Gyalázat, amit csinálsz. Esküszöm az égre. Férjhez fogsz menni. Az első koldushoz, aki a kapunk elé téved. Kitűnő a töltött kapam, fenséges atyám. Pálcán orosz módra, felség. A kedvenc ételed. A büszke Isabella, szédítsuk herceget.
De szíve, mint a márvány, és senkit sem szeret, mert kőkje fogva tartja szíve kőkerény. De egyszer szárnyra kél majd, ha jő egy véglegény. Huzsedom, huzsedár, huzsedom, huzsedár, tudom, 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 van remény. Tudom, tudom. Hozzátok fel az énekes koldust, és hívjátok a papot. Ugye csak tréfálsz velem? Egy király állja a szabát. Most elégedett vagy? Szeretnék nyugovóra térni. Nem illendő, hogy mint koldús asszony itt maradj a kastélyban. Most már a férjednél a helyed. Na de apám, én... Távozz. Tovább. Akkor pihenjünk meg. Így áll. Különben nem sokára megszomjazol. Csak forrásvizet iszom. Kristálytisztát. Ez szép mező vajon kié? Rigócsőr királyé. Ha hozzámész, most a tiéd lenne. Én szegény gyenge lány. Hogy nem mentem hozzá az én hibám. Ez szép erdő vajon kié? Rigócsőr királyé. Ha hozzámész, most a tiéd lenne. Én szegény gyenge lány. Hogy nem mentem hozzá az én hibám. Messze van még? Mindjárt itt, a hegy mögött. Ez az istálló. Hol a kastélyod? Mással nem szolgálhatok. Akkor legalább készítsen nekem fürdőt a személyzet. Szaporán! Itt fogunk lakni? Hol vannak a szolgák, inasok, cselédek? Nekem nincsenek. Akkor vegyél fel egy párat. Nekem kell egy komorna, egy szobalány, egy szakács és egy inas. Talán ráveheted Izoldát, hogy segítsen neked. Zavard ki innen! És kímélj meg a vicceitől. Nagyon hasznos jószág, majd meglátod. De alig ha alkalmas arra, hogy gondoskodjon rólam. Mától fogva ez a te dolgod lesz. Nem vagy többé hercegnő. És én? Arra ugye hiába vársz. Látod, szeret téged. És ha megfejed, még jobban fog szeretni. Én nem vagyok cseléd. Egy muzsikás felesége vagy.
Fa, hogy tüzet rakj, zöldség, hogy levest fősz. Estére megjövök. Mit képzelsz te rólam? Hogy én tüzet rakjak? Te voltál! Fejd meg magad, te mocskos kecske! Én hercegnő vagyok, és mindig az maradok. Az asztalról esik a vendég, nem a padlóról. A leghitványabb koldus se ül asztalhoz itt, ha ezt a disznót látja. Mivel szolgálhatok? Hercegnő. Tessék, hercegnő. Étkezni kívánok, minél előbb. Na! Igen, persze. Tágulj innét a szaporán. Van disznócsülök és szarvasgerinc is, párolva, kékre főtt ponty. Mindenből a legjobbat. Mindenből? Kroket, hasé, pomfrit, szuflé. Hogyne? És a legjobb szabót, kalapost és cipészt. Igenis, hercegnő. Ahogy parancsolja, meg lesz, amit kíván. Mit bámultak? Egy hercegnő van odabenn, felség. Bocsánat, hercegnő. Vigyázzon! Bocsánat. Mérje csak. A legjobb kínai sejem legyen. És hajszál finom brüsszeli csipke. A kalap pedig bársony. Structollas. Az ebéd tálalva, fenség. A cipő kecses és elegáns. Szattyánbőr. És csak is olasz. Igenis, fenség. Csak egy kis előleget kérnék, fenség. Hogy kérhet pénzt? Hiszen hercegnő vagyok. Egy keveset. Ha megtenné... Fenség. Ez teljes képtelenség. Én nem szoktam fizetni. Hogy tenném? Nincs is pénzem. Na de fenség? Ha fenség is fizetnie kell. Különben miből élnénk meg? Én se ingyen kapom a sejmet. Ugye tréfál, fenség? Fenség! Ravasz szélhámos nő. Richard herceg. Gyerünk, gyerünk! Nyissunk ajtót a hercegnek. Hová tűnt? Ott van! Ne hagyjátok megszökni! Elismerésem! Felséges volt! Jobb, mint a királyi konyhán! Itt a pandúrok! Ne engedj szökni! A kihet trükkén, nyissa ki az ajtón! Kinyitni! Minek ez itt?
Isabella! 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 Nem ezt érdemeltem. Hogy szégyen szemre elkergessenek. Én hercegnő vagyok, mindez járt volna nekem. Ez lehetetlen. Isabella! Isabella, térj magadhoz! Isabella! Isabella! Hol vagyok? A férjednél. Istennek, lement a láza. Milyen gyönyörű. Hogy érzed magad? Erőre kapsz tőle. Érzem, hogy jót tesz. De még jobb lenne... Mi? Nem merem megmondani. Ó, mondd csak bátran. Túl nagy dolog, amit kívánok. Micsoda? Fánkot viszel neki? Gerániában varázsszernek tartják köhögés ellen. Szegény férfiak. Bedöltök minden női cselnek. Hagyd már abba a mekegést. Csak tudnám, miért rejt el ez az ember a világ elől. Azt akarod, hogy megfeljelek? Jól van. Egyszer megpróbálhatom. Maradj veszteg! Ne mozogj! Finoman, igaz? Gyengéden? Jó, igaz? Nem is olyan csúfember a gazdát. És jó szíve van. De Richard ezerszer többet ér.
A szeme ragyog, mint a csillag. És a mosolya rabulejti az embert. És az sem mellékes, hogy királyi vérből való. Hát most veled kell ünnepelnem a születésnapomat. Semmi bajom veled, de tudsz táncolni? Ilyenkor mindig nagy bált rendeztek. Nagy ünneplés, muzsika, tánc. A legszebb ruhát vettem volna fel, és el sem tudod képzelni az ékszereimet. Izabella. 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 Tessék. Bocsáss meg, hogy felébresztelek. Hoztam orvosságot neked. A fánkot? Annál is jobbat. Édd meg, és nyomban meggyógyulsz. Mi van benne? Varangyvér meg effélék. Rajtam is gyakran segített már. Biztosan. Csak... Hát tovább akarsz szenvedni. Erre költöttem minden pénzünket. Így távolból is hat rám. Már is jobban érzem magam. Kész, csoda. És intőjel. Mire int? Arra, hogy kezdjük előről. Hogy végezze el Kiki a munkáját. Csak akkor élhetünk meg együtt. Hogy én mossak, főzzek, takarítsak. Olyan lesz a kezem, mint egy cselédé. Sőt, olyan, mint egy... parasztasszonyi. Azt ne hitt, hogy örömmel csinálom. Hát nem isteni csoda, hogy mennyire megváltoztathat a kellő orvosság egy képzelt beteget. Egyetértünk, hm? Pompás illat. Remélem ízlik, amit főztem. De persze. Felséges. Mindet megeheted. Nekem ma nincs étvágyam. És főz neked. Pompásan. És fej, és mos, és takarít. Talán nem sokára ide hozhatom. És én vívhatok helyetted. A tornán. A tornán? Igen. Fréziában lesz, elmehetnék helyetted. A dicsőséget aratni mennénk, és nem szégyent vallani. Mit mondtál az előbb? Kimerített a kettős élet. Nem akarsz gratulálni nekem? Hogy tennéd, hisz azt se tudod, mi a születésnap. Thank you.
Isabella. Tetszik neked? Nem sejem ruha ugyan, de azért... Mi lesz a vacsora? Leves. Úgy láttam, hogy szereted. Hát persze. Nem ízlik a leves? Dehogy nem, ízlik, csak lenyűgöz ez a látvány. Akkor egyél. Bal kézzel? A jobb kezem fáj egy kicsit. Ó, mutasd. Nem komoly. Milyen szép este. Mintha a kastélyban volnék. Csak a viselkedésed nem illene oda. A kezed az asztalra. Ó, egy hulló csillag. Lehult már. A tiéd, amit kívánok. Inkább ne add nekem, szegény ember vagy. Veled gazdag vagyok. Akkor add nekem. Mit kívántál? Nem árulom el. Na, mondd meg. Hogy ma nekem, muzsikálj? Te füllentesz. Akkor is játsz. Kedvenc dalom. Lehult még egy. Most mit kívántál? Hogy sose érjen véget ez az éjszaka. Hogyan lett muzsikás belőled? Egy nő szívét akartam meghódítani. Úgy látom, nem sikerült. Ki tudja. Néha minden más, mint aminek látszik. Álmos vagyok. Bocsáss meg. Jó éjszakát. Akad egy és más szép gyermekem. Mutasd, mi az, amit árulsz? Amire csak a szíved vágyik. Csatok, fésűk, kefék. Nézd meg és válasz. Ez neked csinos? Van bőrápoló elixír is. Neked nem használt. Nézd meg ezt. Szép ruhát varhatsz magadnak belőle. Ebből szép ruhát? Legfeljebb cipőpucolásra való. Hé, te mit csinálsz? Ezt érdemli, aki ilyen kacatokkal meri rabolni az időmet. Kotrodj innen, vén boszorka, és többé ne lássalak!
bátyám, uram? A jókat ne. Csak az ócskát. Mi ez? Miben sántikálsz? Felcsapsz edényárusnak? Nem én. Meg kell tanulnia a kedves nejemnek, mit jelent árusnak lenni. A saját bőrén. Ne dühödben cselekedj. A harag rossz tanácsadó. Hogy én álljak ki vele a piacra? Bizony te. Mi ütött beléd? Olyan furcsa vagy ma. Nem vagyok furcsa. Én nem csinálok ilyet. De muszáj! És ha országon béli jár arra is meglát, milyen csúfság lesz az nekem? Jobb a csúfság az éjkopnál. Gyere csak! Hely, ezek folyton rohangálnak. Hely, bolond kékek! Kolbász! Most jött a füstre! Igen, a tisztrám, az angolnak! Itt sül a hurka! Tessék, tessék! Sütnivaló a keszeg. Ez mibe kerül? Nem teszed le! Megint ez a csirkefogó! Fogjad meg! Hé, te, vigyázz! Nyavajás kis tolvaj! Vigyázz, nehogy még meglopjon valaki. Visszángot tessék! Hületlen kancsó. Olyan, mint a fejetlen disznó. Vagy a hal, uszony nélkül. Nincsen jobb árujuk. A kedves feleségem még ezt is eladja. Ó. Ügyes légy. Friss a halam! Visszángot angolnát tessék! Kolbász! Kolbász, sonkát vegyenek! Márként is van. Disznófej velővel! Ínyenc halat! Friss a halam! Angolnát, tisztrángot tessék! Ha nem kínálgatod, lányom, semmit sem adsz el! Tartsa meg a tanácsait! Jaj, de fönhordja az orrát! Sila hurka emberek! Friss a halam! Hajnali fogás! Nézd csak a gerlicét! Nézzük meg közelebbről! Csonkát! Kolbász tessék! Mit keres itt egy ilyen madárka, mint te? A palotába való a szépséget. Bizony, az igaz. Született hercegnőnek érzem magam. És mi állunk szolgálatodra. Elég erősek vagytok, hogy megvédjetek? De mennyire? Ti lennétek a testőreim. Milyen szép álom. De most azzal is beérem, ha vásároltok tőlem. Megveszem ezt a korsót és a tányért. Én a csuprot, mindjárt kettőt. Gyönyörű a kacsám, nézzetek meg! Jöjjön közelebb! A szépség múlik. Az irítség marad. De ne keseregj! Holnaptól a kapunál árulok, és nem látod a szépségemet. Jobb, ha nem mész a kapuhoz. Disznófejek és nyálkás halak között nem érvényesül az árum. Nem véletlenül szabad az a hely. Hallgass! Egy halaskofa ne oktasson engem! Hagyd a csodába! Tessék! Friss halat tessék! Eladtam mindent, és újakat is rendeltek. Úgy látszik, van tehetséged hozzá. A kapunál még többet adok majd el. Hiába riogat a halaskofa. A kapunál? Jobb lesz, ha hallgatsz rá. A kapu veszélyes hely. Csak az nyer, aki mer. Ott fogsz árulni, ahol ma. Téged talán boldoggá tesz a szegénység. De én többet akarok. Ide állítsák. Nem, inkább ide. Vagy még jobb lesz itt. Igen, így tökéletes. Jó, a nagyokat alulra, és óvatosan.
Köszöntöm, fenség. Hogy fenség, én? Ez nevetséges. Na de hercegnő, nem csak vaksi vagy, hanem buta is. És milyen formás. Hová sietsz? Sokat megengedsz neki, muzsikás. Náluk az asszony hordja a nadrágot. Hálás vagyok nektek, katona. Vigyázz a kordéval! És biztos föl is szarvazza. Tessék egy korsó, adhatok mást is. Vigyázzat! Vigyázzon! Elment a józan esze! Jó, te! Te vagy. Igen, én. Hogy tehetted ezt? A muzsikás meghalt, akárcsak a szerelmem. Izabellából sosem lesz más ember. Minden ízében csupa gőg. Csalódtam benne. Miben reménykedtél? Hogy csak úgy megváltozik? Akárhogy is. Ennek már vége. És mi lesz most vele? Boldogulni fog, ne félj. Milyen ember vagy te? Megtiltod, hogy önmagam legyek. Őt meg a sorsára hagyod. Szégyeld magad. Lehettem ilyen ostoba és gőgös. Hallgatnom kellett volna rá. Hogy nézzek a szemébe azután, ami történt? Nem is érdemlem meg. Inkább elmegyek. Ide vele! Az az enyém. Ha éhes vagy, menj dolgozni. Dolgoznék. De nem tudom, hol. Gőgnek bukása vége. Ne hallgass rá. A kastélyban konyhalányt keresnek. Úgy hallottam. Richard herceg kastélyában? És azután azt mondja nagyapó a papnak. Jó, mesél tovább. Hadd halljuk. Na azért. Aztán azt mondja nagyapó a papnak. Tessék. Nem ezt mondja, hanem azt mondja. Nincs szükségük konyhalányra? Hát ez? Ha szorgalmas vagy. Naplopókra nincs itt szükség. Krumpli hámozással kezded. Izabellának hívnak. Szép neved van. Hol is tartottam? Vivi,
igen. Szóval azt mondja nagyapó a papnak. Hogy csúszik a műsor? Ismeritek egymást? Régebről. Izolda! Hogy kerültél ide? Úgy örülök, hogy látlak. Téged meg mi lelt, fiam? Csak bámulsz magad elé napok óta. Semmi. A zene jó kedvre deríti. Csönd legyen! Ezek szerint nem. Remélem, a rossz hangulatod nem akadályoz meg abban, hogy győzz a lovagi tornán. Izolda! Egy kecske nevét sóhajtod? Hát nincs nő, akiért hevül a szíved? Hogy került ide a kecske? Egyedül van? A gondját viselik. Belátom, nem volt helyes, amit tettem. Nem volt méltó egy herceghez. A bátyádhoz. Richard, mielőtt elfelejtem, a szakács kéri, hogy menj le. Mi legyen a kecskéddel? Megsütjük, vagy pároljuk? Előbb kerülsz te a tepsibe! Ne! Ne! Mit műveltél te, Trapli? Ez ő felsége ünnepi tortája. Repülsz innen, te kétbalkezes! Én voltam. Véletlenül löktem, meg nem tehet róla. Ha még egyszer előfordul, repülsz. Takarítsátok fel! Megházasodom! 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 Köszönöm, sosem felejtem el önnek, fenség. Izabella! Richard herceg házasodik. Micsoda? Igen, a saját fülemmel hallottam. Na hát, végre. Hogy nézek ki? Mint aki nagyon boldog. Az vagyok, hugocskám, az vagyok. Remélem, ő is boldog lesz. Ahhoz nem férhet kétség. Tudni akarom, hogy ki az. Mondd meg végre, ki az. Hamarosan megtudod. Oly régóta várok el. Akkor egy órácska már nem számít. Tudom már, ki a mennyasszony. Ki? Berta! Nem hittétek volna, mi? Munkára, lányok, munkára. Ma nem érünk rá bolondozni. Muskáti hercegnő hoz aranyakamat rá. De bárki az, Gerámi a király a guta ütést kap, amért egy muzsikáshoz adta a gőgös leánykáját. Különleges mennyasszony lehet, ha Richard így titkolja a kilétét. Ne bámészkodj itt! Inkább segíts! Ó, ne, ne, az nem lehet. Dehogy nem, indulj! Elragadóan elegáns, Richard. Ő az? Bocsánat. Isten ments. Hát ki? A vendégek várnak. Idehozom. Ő az. Ő a mennyasszonyom. Ő? Ki? Ő! Ő a mennyasszonyom. Egy cseléd? Nem cseléd, hanem hercegnő. Gerániai Izabella. Izabella?
Egy jerániai lányt akarsz feleségül venni? Kereken megtiltom. Ha megtiltja, megtiltom én is. Már késő. Régóta házasok vagyunk. Egy énekes koldus a férje. Te voltál? Te? Várj! Megint galibát csinált. Na, állj már meg, kérlek! Ne élj hozzám! Nagyon sajnálom, hibáztam, amikor becsaptalak. De mekkorát hibáztál? Mint muzsikás. És sajnos, mint huszár. Az nem lehet. Bocsáss meg, kérlek. És engedd, hogy királynémmá tegyelek. Már nem vagyok oda érte. Szeretlek. Azóta, hogy először láttalak a tóban. Te gaz fickó. Te csirkefogó. Gondolt, hogy olyan gyorsan megbocsátok? Szerintem már meg is bocsátottál. Milyen szép pár. A lányomtól bezzeg nem sok jót várok. Hirdesen maga is leánynézőt, amint látja, ez nagyon eredményes módszer. Hogy a húgom férjhez megye valaha, azt majd ő maga dönti el. Addig is, ő lesz az első lovagnő, aki dicsőséget szerez az országnak. A kedves bátyámra! Éljen sokáig, Grigó csőr király! És királynéja! Magyar hangok: Urbán Andrea, Varga Gábor, Kokas Piroska, Szokolai Ottó, Izsóf Vilmos. Magyar szöveg: Asztalos József, szerkesztő: Virág Anita, hangmérnök: Sebestyén Dezső, vágó: Mohácsi Nóra, gyártásvezető: Kun Márta, szinkronrendező: Mohácsi Emil. A szinkron a Duna Televízió megbízásából a Liget Stúdióban készült.